Sziasztok! Én Bloody Mary fan vagyok, és a mai videóban ez csak egy olyan videó lenne, hogy most próbálom legelőször ezt a Mobi Zenfone Samsungot, szóval nagyon kíváncsi vagyok, hogy felveszi ezt a videót, szóval na, én vagyok Dia Channel, annak a Tigris Dorinának, Kucsera Mirának, és ugye Godzilla fan 2014-nek az unokatestvére. Én csak 10 éves vagyok, szóval igen, és szóval én Székesfehérváron lakom, és Sopron az nagyon messze van tőlünk, szóval nagyon gyakran látogatunk meg, szóval tegnap voltak itt. A barát, az unokatestvéremék, úgyhogy megjöttek nézni a szobámat, hogy vannak a papagájai, nekik is vannak papagájai, és igen. És hogy szerintem olyan vagy mondjuk így lesz. Na szóval igen, és akkor még azt is el szeretném nekik mondani, hogy ma lesz ilyen rajzolós videó, hogy iratkozzatok fel rám is, sziasztok!